rang most Radovics Dusánért szól. Ez a több ezer ember azért gyűlt össze, hogy végtisztességet adjon a 30 évesen hősi halált halt rendőrnek. Köszönöm, hogy a kollégád lehettem. Köszönöm, hogy a kollégáid lehettünk. A család, a barátok, ismerősök mellett a rendőri vezetők is eljöttek Ózdra, a gyári temetőbe, hogy lerúgják kegyeletüket. A búcsúztatás a ravatalozóban zajlott, a család kérésére a nyilvánosság kizárásával, így a sajtó csak egy helyről forgathatott, így sem a búcsúztatást, sem a temetést nem tudjuk önöknek közeli képekben megmutatni. Mécsesek a zuglói rendőrség előtt. Radovics Dusán 1999-ben került Budapestre. A zuglói kapitányságra osztották be, és folyamatosan ott is szolgált. A zuglói rendőrök úgy érzik, családtagjuk távozott most el. Közvetlen vezetője a halálos gázolás után nyilatkozott. Mi itt olyanok vagyunk 133-an, a közrendvédelmi osztályon, mint egy nagy család. Dusán elvesztésével családtagot vesztett. A kiállítás nagyon tetszett, lehetett volna több nyúl, és többször lehetne ilyen rendezvényt szervezni. Radovics Dusán. Mikori bejegyzés ez? 1992. Rendőr kollégái közül sem mindenki tudta róla, hogy a horgászat mellett a galambászás volt a hobbija. Gyermekkora óta volt tagja az Ózdi Galambászok Egyesületének. Ők is úgy emlékeznek rá, mint egy rendkívül szerény, de céltudatos és megbízható emberre. Neki hosszú távú tervei voltak ezen a pályán. Nagyon szeretett volna előrébb jutni, és a családjával is úgy beszélték, hogy majd visszaköltöznek Ózdra, és nekünk úgy ígérte meg, hogy ha visszaköltözik, letelepedik, akkor újra fog galambokat tenyészteni. A rendőri pályán is rendkívül szorgalmas, tehetséges és elhivatott embernek ismerték kollégái és felettesei. Az ORFK honlapja szerint a zuglói kapitányságon példaként állították a fiatal, pályakezdő rendőrök elé, akik szívesen fordultak hozzá tanácsért. Pályája elején én még gépkocsizó járőrvezetőként a mentora lehettem. Tanítgathattam, már az első pillanatban kitűnt a társai közül, hiszen mi idősebb rendőrök mindig azokat a fiatalokat szerettük, akik kérdeztek, tehát nem csak néztek, hanem kérdeztek, hogy mit miért teszünk. A Dusán ebben maximálisan az élen járt. Jó rendőr, jó ember és jó barát volt, mondta a temetésen a zuglói főkapitány. De nem csak azok jöttek el, akik ismerték, hanem bajtársak a tűzoltóságtól és a VPOP-tól is. Ismerősök és ismeretlenek az ország minden részéről 1500 egyenruhás. Utolsó vitorlát felvonva, és mi könnyes szemmel állunk itt a parton, hogy egy utolsó kincsünk neked, drága utató. Aznap, amikor a tragédia történt, az egész zuglói kapitányság sírt. Nem csak kollégájukat, hanem családtagjukat veszítették el. A 30 éves korában szolgálatteljesítés közben elhunyt zászlóst a rendőrség hősi halottnak tekinti, és a belügyminiszter főhadnaggyá nevezte ki. Özvegyét és 2,5 éves gyermekét pedig minden lehető eszközzel támogatni fogják.